Gyerekek, én Miki vagyok, és ez most egy ilyen tejkihívás, és szeretném arra felhívni ezt az egész büdös nagyvilágba a figyelmet, hogy én szerintem most én fogok alakítani egy csatornát, és engem nem nagyon ismertek. De most most fogok inni tejet, és most bontottam ki a tejecskét. És akkor el is kezdem. Tejkihívás, ugye? Elkezdem. Jó, gyerekek. Én egyébként szeretem a tejet. Körülbelül eddig van még. Gyerekek. Eddig van. És ez már nem sok. Most körülbelül egy. Kész. Ez egy liter teljes kihívások. Most tudod bele a kokába. Csak még mellé szeressem ezt. Utána imádom ezt ilyeneket tenni. Imádok utána. Után nagyon jó ez. Egyébként nem vagyok bolond. És ezt most telefonról veszem fel azért, mert nincsen kamerám, és lehet, hogy karácsonyra azt fogok kérni kamerát. Szerintem igen. De nem tudom. Tök mindegy. Ennyi lett volna ez a videó mára. Még csak annyit szeretnék mondani, hogy nagyon el akarok indítani egy ilyen rendszert, hogy videós leszek, azaz videós. Na, de sziasztok gyerekek! Nagyon sokan nézzétek meg és lájkoljátok, légy szíves a videómat. Köszönöm szépen, sziasztok gyerekek!